Sziasztok, Palast vagyok, és ez itt a World of Tanks nevű játék. Ma egy T50 gameplayt fogok nektek bemutatni. Azért szeretem ezt a tankot, mivel a páncélja nem túl erős, de nagyon gyors, és az ágyúja is elég erős, tehát egy 6-os szintű tankot hátulról gond nélkül át tud ütni. Na, hát akkor nézzük a csatát. A csapatunkban elég jó játékosok vannak. Én két ismerősömmel szakaszozok, egy T-34-85 az egyik, a másik pedig egy T-28-as tankkal. Majd később a Szaszak Norbinak a videóját is be fogom mutatni. Itt egy kicsit beletekerek, mivel hát nem túl izgalmas. Előre nyomulok, elégem. Próbálok felderíteni, hát több-kevesebb sikerrel. Itt viszont úgy gondoltam, hogy már vissza kéne fordulni, mivel ha ellenfél jön, az biztos nagyobb szintű tank lesz, és nem kicsit nagyobb, hát olyan 6-os szintű jöhet esetleg ott. Úgyhogy inkább bemegyek a városba, ott sincs sok esélyem, de hát legalább tudok kezdeni magammal valamit. Ugratok egyet, jó az a tank, szeretem. De óvatosan megyek, mivel előről már figyelnek is minket, és innen is. Na hát megtaláltam havaromat. Na nehéz tankok, már szépen elmaszkálok. Jó, így nekem ott el vagyok végül is. Itt viszont hát beszélgettem haverommal, és hasznomat úgyse veszi már a csapat, úgyhogy megálltam, de végül is nem is tettem olyan rosszul, mivel mindjárt meglátjátok, itt nem tudok kezdeni semmit magammal. Itt a KV-4 3 heavy tankkal el van, és hát ugye nem nagyon kéne heavy tankoknak neki mennem. Kicsit belassítottam, de volt okom rá, mivel itt elég érdekes dolog történt. Az ellenfél tankja észrevett, és majdnem lelőtt, de szerencsére mellém lőtt. Az hála pontatlan ágyújának. De viszont itt már nem volt akkora szerencsém, és hát sajnos eltaláltak. Tovább haladva, hát igazából itt már csak annyi fog történni, hogy eljutok, tehát túlélem a meccset. Mondjuk elég érdekesen, tehát két nehéz tank között elmegyek úgy, hogy nem vesznek észre, haverom eltereli a figyelmüket, aztán körbe a városon elbújok és megvárom, míg elfoglalják a bázisunkat. És az egész videó ennyi, úgyhogy sziasztok, Palast voltam.